Sziasztok gyerekek, szép estét kívánok nektek! A mai este egy nagyon különleges este, hiszen ma várják a gyerekek a télapót. Érkezik is hamarosan, nem sokára hozzátok. Addig is hallgassátok meg a mai esti mesénket. Bum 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 kezdődik, bum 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 kezdődik. Gyorsan-gyorsan bújjatok anya mellé, takarózzatok be, hatalmas nagy puszi anyának, és kezdődjön a ma esti mesénk, aminek a címe a télapó ajándéka. Történt egyszer, még az északi sarkon, hogy a télapó gyártotta a játékokat. Nagyon öreg volt már szegény bizony, és nagyon fáradt is, hiszen egész évben gyártja nektek a játékot, az ajándékot, a Mikulás csomagot, a Mikulást, és azt szeretné, hogy minden gyermek nagyon boldog lenne. Éppen ezért anyókával elhatározták, elmennek szánkózni. A télapónál hatalmas nagy hó van, nagyon szeretnek szánkózni. Ment hát a nagy szánkóját elővette, hatalmas nagy szarvasával, aki nem más, mint Rudolf. Mentek, tettek egy pár kört, aztán hazaértek, elfáradtak. Másnap jött a Mikulás napja, december 5-e, a télapó napja. Elindult hát a télapó erre a hatalmas nagy útra, amelyre csak járt, mindenhol szétnézett, megnézte a gyerekeket, hogy alszanak-e, és aki jó kisfiú volt és aludt, azonnal tette is a csizmájukba, kis cipőjükbe a Mikulás csomagot. Sajnos volt egy pár gyerkőc, aki kapott egy kis virgácsot is, de ahhoz már nagyon rossznak kellett lenni. A télapó azt szereti, mikor a gyerekek jók, és nem kell osztani a virgácsot. Képzeljétek el, a télapó soha nem kapott ajándékot. Mindig csak ő adott, és nagyon örült neki, hogy adhatott ajándékot. Történt egyszer, az egyik évbe, hogy egy kisfiú azt gondolta, és azt kérdezte az anyukájától, anya, mi minden évbe kapunk Mikulás csomagot, játékot, cukrot, csokit, ajándékot. Vajon a Mikulás, a télapó, az igazi télapó, ő kap valamikor ajándékot, anya? Anya ránézett, könycsordult a szemébe, és azt mondta. Drága kisfiam, én úgy tudom, a télapó még soha nem kapott ajándékot. Kisfiú nagyot sóhajtott. Az hogy lehet, anya? Hiszen ő az, aki minden évben jön hozzánk. És ő hozza nekünk a Mikulás csomagot. Anya nézett, a gyerek nézett, és nem szóltak egy szót sem. Éppen lefekvéshez készültek, amikor is a kisfiú lefeküdt, és úgy csinált, mint aki elalszik. És képzeljétek el, ez a kisfiú nem aludtám el. Egy percet se aludt. Kis huncut volt, amikor már mindenki lefeküdt aludni, fölkelt. Kinyitotta a nagymama nagyon régi receptkönyvét, és benne megkereste a legfinomabb kis süteményt. A legfinomabb kis sütemény az egy hatalmas nagy keksz volt. Egy igazi jó csokis keksz. És azt gondolta, na hát én most meglepem a télapót, egy igazi finom csokis kekszet fogok neki sütni, és mellé langyos tejet kínálok. Így is volt. A kisfiú leszökött, éppen most töltötte a 6 évet, lassan közeledett a 7. éve felé. Kinyitotta a receptes könyvet, és abba ez állt. Vaj, liszt, sütőpor, cukor, csoki darabok. És képzeljétek el, szétnézett a konyhába, hogy én még nagyon kicsi vagyok, hogy fogom megtalálni az alapanyagokat? Egyszer csak, képzeljétek el, egy hangot hallott. Cin-cin-cin. Egy icipici kicsi egér jött oda mellé, és azt mondta neki.
majd én segítek neked. Ránézett a kisfiú, te tudsz beszélni? És azt mondta, hogy ne tudnék beszélni. Én már nagyon régóta itt élek veletek, csak nem tudtátok. Egész évben, amíg élek, azóta azon töprengek, hogy mikor is tudok én majd neked segíteni, és mibe. Mindig ott voltam melletted, mikor sírtál, vagy bajba voltál, és mindig segítettem neked, mikor elvesztetted a cumidat. Hát akkor azt mondta a kisfiú, akkor segítesz nekem megsütni? A télapónak ez a nagyon finom csokis kekszet? Hogy ne segítenék? És képzeljétek el, megsütötték a legfinomabb csokis kekszet. Tele volt csoki darabokkal, finomabbnál finomabb volt. És ahogy kész voltak, kitettek egy tányért a konyhába, telerakták csokis kekszel, meleg tejet raktak mellé, és azzal várták a télapót. Eltelt 1 óra, 2 óra, 3 óra, télapon még sehol se. A kisfiú már nagyokat társítgatott, a kisegér meg már be is aludt. Hol van már a télapó, mikor jön a télapó. Egyszer csak azon kapta magát a kisfiú, hogy elaludt. Egyszer csak hallja. Csing-ling-ling, csing-ling-ling, csing-ling-ling-ling, csing-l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 ing. Jött a télapó, képzeljétek el. Gyorsan leszaladt az emeletről, és megnézte, hogy valóban a télapó ez. Látja ám, hogy a télapó ott ül, és csak úgy eszegeti, kapkodja befele a kekszeket. És a tejet is megitta az egészet, és így csinál a télapó. Csak ennyit hallottunk. Kisfiú tanakodott, oda menjen a télapóhoz, vagy ne. Hát nagy bátorságot vett, és oda ment a télapóhoz. Azt mondta neki, télapó, én úgy tudom, hogy neked soha nem adtak ajándékot. Ezt a kekszet én magam sütöttem a két kis kezemmel, és szeretném, hogyha elfogyasztanád. Remélem, hogy ízlik neked, és ez az én ajándékom. Télapó nagyot nézett, őt még soha nem látta senki. Egyetlen egy gyerek se volt fönt soha. De ez a kisfiú nagyon okos volt. És megvárta, meghallotta, hogy jött a télapó. És azt mondta neki, nagyon szépen köszönöm ezt az ajándékot. Engem még soha sehol nem vártak kekszel és meleg tejjel. Nagyon okos kisfiú vagy, hogy gondoltam rám. Ezért, ha nagy leszel, elviszlek egyszer a műhelyembe, és megnézheted, hogy hogyan is készülnek a Mikulás csomagok és az ajándékok. Kisfiú nagyon örült, alig várta, hogy nagy fiú legyen, és elmehessen a Mikulásnak az házába. Egyszer csak képzeljétek el, hogy kezdett már világosodni. Télapó nagyot nézett, és azt mondta, nekem most mennem kell, nem láthat meg engem senki. Te sem árulod el, ugye, hogy itt jártam? Én nem árulok el, Mikulás, soha-soha. És ezzel a mondattal, beugrott a kéménybe, azon át gyorsan indult, várta őt már a rénszarvasa. És ahogy jött fölfele a napocska, télapó úgy tűnt el. Házról házra járt, minden egyes gyereknek vitt Mikulás csomagot, hiszen tudjátok, gyerekek, nincs olyan, hogy jó gyerek vagy rossz gyerek. A télapó szemébe minden gyermek egyforma. Minden egyes gyermek jó gyermek. És olyan még soha nem volt, hogy egy gyereknek kapna bármilyen kis ajándékot a télapótól. Remélem tetszett nektek a mai mese, ti is cselekedjetek így, ha van otthon egy kis kekszetek, ropitok, bármilyen kis nyalámsávotok, fogjatok egy kis tányért, tegyétek ki az asztalra, oda nem messze a kis cipőtöktől, és tegyetek rá neki valami finomságot. Rakjatok mellé egy pohár tejet, vagy egy pohár teját, hogyha nincsen, és várjátok a télapót. De egy fő szabály van, alukálni kell, hiszen a télapót senki se láthatja. Csak egyetlen egy ez a kisfiú volt kivételes.
Ő láthatta az igazi télapót. Nektek aludnotok kell, hiszen a télapót csak akkor jön. Úgyhogy bum-bum-bum-bum, vége van. Bum-bum-bum-bum, vége van. Várjátok, gyerekek, ezt a különleges estét. Bizalommal, boldogsággal, és annál nagyobb szeretettel. Anyának gyorsan most még egy puszit adjatok, hiszen ez különleges este. Nagyon-nagyon szeressétek anyukátokat, apukátokat, testvéreteket. Mindenkinek jó egészséget kívánok, és nagyon boldog Mikulást. Millió puszit küldök nektek. Jó éjszakát!